Bátaszéken tartották a Tolna megyei polgárőr napot. Köszöntöm nézőinket, a Cikádor magazint látják. Új plébánosa van Bátaszéknek, átadták a Nagyboldogasszony templom új felújított óraszerkezetét. Megemlékeztek a roma holokausztról. Tartsanak velünk! Megdöbbentő tényeket tárt fel a bátaszéki Roma önkormányzat elnöke a Roma Holokauszt világnapján a Bátaszéki Könyvtárban tartott megemlékezésen a helyi kisebbségi szervezet témában elmélyülő, mi több kutató elnöke. A roma áldozatokról fényképeket is láthattunk. Az emlékezők a többé-kevésbé ismert 1944. szeptemberében a Tolna megyei Lengyel község területén roma családok sérelmére elkövetett mészárlásra is tudhattak meg részleteket, miközben a helyi romák és sváb családok példaértékű egymás segítése is szóba került a holokauszt, majd a német kitelepítés idején. Érdekes helyi vonatkozásokat tárt fel, aztán mutatott be fényképekkel illusztrálva Bihari László, a Bátaszéki Roma Kisebbségi Önkormányzat elnöke a Roma Holokauszt világnapján a helyi könyvtárban megtartott megemlékezésen. Ezek Tolna megyeiek voltak. Ez mind Tolna megyeiek voltak. Azok a cigány emberek szerepelnek a képen, akiknek a családtagjait 1944. szeptemberében a csendőrség felsőbb utasítására lemészároltak, miközben a férfi emberek a fronton teljesítettek szolgálatot. Így Bihari László rokonának számító Sárközi Sándor is. Akik hazatérhettek a frontról, mert túlélték, hiába keresték a gyerekeket, idősebbeket, az áldozatok földi maradványairól, hollétéről, elhelyezéséről máig sincs semmilyen információ. Minden volt tréfert puszta. Az mit jelent? Az oda, innen Bátaszékről ide deportálták, tehát ezeket is el akarták vinni. 2 hónapig voltak ebbe a tréfert pusztán a bátaszéki romák, innen Bátaszékről lovasszekerekkel vitték át a csendőrök, és ezeket is vitték volna, de hála Istennek abban az időben volt itten ugye svábság lakott. Ez volt a szerencsétlenségben a kis szerencse. A bátaszéki svábok és romák közötti kapcsolat bensőségességét, emberiességét mutatja, hogy több bátaszéki, illetve környékbeli roma nem került be ebbe a vémindi gyűjtőtáborba. És a svábság és a cigányok között nagyon nagy barátság fűződött. Tehát gyakorlatilag ezek a cigány emberek dolgoztak itt ezeknél a sváb gazdáknál, és itt Bátaszéken volt egy előjáró, aki el tudta rendezni azt, hogy ezeket a cigány embereket, akik tréfelt pusztán voltak a lágerbe, ezeket gyakorlatilag elhozta onnan. És nem kerültek arra, hogy deportálják őket. A témát, a roma holokausztot a maga módján kutató Bihari László szerint ezt a tettet nem sokkal ezután a német kitelepítések idején a helyi romák is viszonozták a történelem viharaiban. Amikor volt a sváboknak a kitelepítése, akkor viszont ők segítettek azoknak a sváboknak, akik a bátaszéki állomáson be voltak vaganírozva, akkor ezek a cigányok és a feleségeik főztek nekik, meg vittek nekik vizet. Újabb helyi áldozatokról láthatunk fényképet, például egy bátaszéki cigány származású kispapról, aki Bátaszéken szolgált egy ideig, de később visszatért Morra a szüleihez. Ott lett immáron orosz katonák golyószóróinak áldozata. Mikor hazament, akkor kihajtották a németek az embereket, magyarokat, cigányokat, kihajtották lövészárkot és akkor egy orosz ellentámadás indult, és ezeket az élő pajzsot, élő embereket kihajtották az oroszok elé, és ott meghalt. Tehát kapott egy sorozatot. Már a Fehér megyében? Fehér megyében, Móron, ott a lövészárokban ott halt meg. A helyi vonatkozású dokumentumok bemutatása mellett a hazai és nemzetközi összefüggésben is elhangozottak a tények, információk a Bátaszéki Könyvtárban a roma holokauszttal kapcsolatosan. A haláltáborokban, a munkaszolgálatokban, a különböző statáriális eljárások során mintegy 70 000 magyar áldozatról tesznek említést a témával kapcsolatos fellelhető dokumentumok.
Nem voltak nyilvántartásba véve a romák, ugye, mert kóborló életmód, jobban mondva vándorló életmódot folytattak, úgyhogy valójában nem tudhatják a számukat. Úgy, mint ahogy az elnök úr is elmondta, hogy a Kolompár József ugye elment innen, és bekerült a lágerba, na most a rokonai megtudták, hogy ő egy lágerba halt meg, egy koncentrációs táborba, de amúgy nyilvántartásba valójában szerintem nem lett véve. A Parraimosz egyrészt egy specifikus történelmi eseményt nevesít, a romák elpusztítását a nácik és kollaborásaik által a II. Világháborúban. Másrészt a kifejezés jelentéséből adódóan elpusztítás, elnyeletés értelmezhetjük úgy is, mint az emberek által okozott összeszenvedés megjelölését. A bátaszéki roma kisebbségi önkormányzat vezetői úgy látják, sokkal több esetet is fel lehetne tárni, bemutatni, ezáltal jobban, érzelemgazdagabban megemlékezni az áldozatokról. Ám szerintük maguk a roma szervezetek is roppant pozitívak a téma iránt. Minden település összeszedni a saját úgymond halottait. Mert nem csak lengyel létezhetett, hanem más is. Így van. Akik ennek a holokausztnak az áldozatai lehettek, és megjárták a koncentrációs tábort, a nagypapa, a nagymama, vagy a munkaszázadokat, vagy valakik ott születtek, mert rengeteg gyerek született kint sajnos a haláltáborokba. És a romák részéről ez egy összefogás kellene legyen a megyébe, úgy, mint a Roma Világnap. Én úgy látom, hogy a mi megyénkben ez nem fontos dolog. A bátaszéki önkormányzat, amely készségesen házigazdája volt az utóbbi időben több helyi roma nemzetiségi kisebbségi rendezvények, most tévénken keresztül is tudatja, szívesen lenne akár egy megyei vagy regionális következő évi megemlékezésnek a házigazdája. Negyed évszázada segíti a lakosságot önfeláldozó munkájával a polgárőrség Magyarországon. Ha kell, gátat építenek, éjszaka is járőröznek, jelzik, ha kiégett egy utcai lámpa, biztosítják az állampolgárok nyugalmát és biztonságát. Ezt ünnepelte 68 település több 100 polgárőre és sok rendvédelmi dolgozó a 16-szorra megrendezett Tolna megyei polgárőrnapon, melyet idén Bátaszéken tartottak. Az eseményen kitüntették a kiemelkedő munkát végző polgárőröket. Bozsolik Róbert, Bátaszék polgármestere, a polgárőr érdemkereszt aranyfokozatában részesült. Bemutatót tartottak a katasztrófavédelmisek a 16. Tolna megyei polgárőrnapon, amelynek idén Bátaszék adott otthont. A szervezők tartalmas programmal gondoskodtak a több 100 polgárőr és családtagjaik szórakozásáról. Megtekintették, hogyan oltják a tüzet a tűzoltók, miként segíti a vám és pénzügyőrök munkáját a kiképzett kutya, de a karate bemutató, légpuska lövőverseny, a gyermekeknek szóló játékok is sokakat vonzott a bátaszéki sportpályára. Az eseményen megemlékeztek arról is, hogy immár 25 éve segíti a lakosságot önfeláldozó munkájával a polgárőrség Magyarországon. Ha kell, gátat építenek, éjszaka is járőröznek, biztosítják az állampolgárok nyugalmát, biztonságát. Mint házigazda, először Bozsolik Róbert köszöntötte a polgárőröket. Az elmúlt 25 esztendőben ez a szervezet igen kiemelkedő munkát végzett ezen a területen. Nagyon sokat köszönhetünk nekünk helyben is. 16. alkalommal jön össze a megyei polgárőr család, hogy egy ünnep keretében együtt legyenek és megbeszéljék ügyes-bajos dolgaikat. És én úgy gondolom, hogy ez az alkalom arra is jó, hogy köszönetet tudjunk mondani a polgárőrök családtagjainak is, hiszen ők is áldozatot hoznak, nem csak a polgárőrök. A polgárőrök azáltal, hogy a szolgálatukat végzik szabadidőben, a családtagok meg, hogy elviselik a polgárőröket ebben az időszakban. Bozsolik Róbert szerint a város kiérdemelte, hogy megrendezhesse a megyei találkozót. Ez talán két dolognak köszönhető. Egyrészt, hogy a bátaszéki polgárőrség is ebben az esztendőben ünnepli a 25. születésnapját, ami megegyezik gyakorlatilag az Országos Szövetség születésnapjával. Másrészt talán a megyei elnökség elismerte azt a munkát, amit a bátaszéki polgárőrök végeztek itt az elmúlt 25 esztendőben, hiszen az első pillanattól kezdve folyamatosan van polgárőr élet Bátaszéken.
ami nagyon fontos a bátaszékelyek és a bátaszékelyek környékének életében, hiszen egy biztonságérzetet, egy további biztonságérzetet ad, hiszen ők özentlenül szabadidejükben szolgálatot adnak, járják a város utcáit, lehetőségek szerint még néha a külterületre is eljutnak, és ez nagyon fontos annak érdekében, hogy az itt élők úgy érezzék, hogy igen, figyelnek rájuk, az értékeiket védik, és adott esetben, hogyha baj van, akkor segítséget tudnak nyújtani. A Bátaszéki Polgárőr Egyesület keretében 70 ember végez szolgálatot. A Bátaszéki Polgárőrség szervezete egy igen összetett szervezet, hiszen Bátaszéken is van egy mag, és a Bátaszéki Polgárőrséghez tartozik több településnek, Pörbölynek, Alsónyéknek, Murágynak is a polgárőr szervezete, így közel 70 ember végez szolgálatot a szövetség, a Bátaszéki Egyesületnek a kereteiben, és ők elsősorban hétvégén, esténként, de bizonyos időszakunkban hétközben is ellátnak feladatokat. Széles János megyei elnök beszédében kitért arra is, hogy a rendezvényen azért jelentek meg az együttműködő szervek képviselői, mert tudják, a polgárőrökre lehet számítani. A bizalmat nem kérni, hanem kiérdemelni kell. És ki a településén kiérdemelte a helyi önkormányzatától, a helyi lakosságtól, hogy a polgárőrség neve egy szépen csengő név. Tolna megyében 74 településen működik polgárőrség. Az előzetes regisztráció szerint közel 1000, de ahogy én elkezdem nézegetni, mindenki hozta a kedves hozzátartozóját, amit szeretettel is vártunk, tehát bő 1000 fős polgárőrség, és természetes meghívott vendégeink, fellépők, kirakodósok, tehát itt elég szép számban leszünk ebben a csodaszép városban. 25 éves a polgárőrség. Én azt gondolom, hogy minden településen, ahol van polgárőrség, a lakosság érdekében kell, hogy a polgárőrség dolgozzon, és a lakosság bizalmából kell, hogy dolgozzon. A bizalmat nem kérni, kiérdemelni kell. Én úgy gondolom, hogy azon településeken belül, ahol van polgárőrség, a lakosság megítéli, adott esetben kritizálja, ha van miért, teljesen jogosan, de a közrend, közbiztonság egy kis szegletét azt a polgárőrség adja. Segítjük a rendőrség munkáját. Széles János úgy tapasztalja, Tolna megyében nincs gond az utánpótlással, és nagyon örül, hogy egyre több fiatal csatlakozik hozzájuk, aminek számtalan oka van. Nem lehet megmagyarázni, hogy miért is polgárőr a polgárőr. Van egy elhivatottságnak érzett valami, amiért ő azt mondja, hogy igen, ő segíti a lakosságot, a települését, hogy minél kevesebb nem kívánt cselekedet, rablás, betörés, lopás. Van, akinek a tisztcsibéből ellopnak 3-at, az nagyon nagy érték neki. Na, ezt próbáljuk egy picit megelőzni és segíteni a rendőrök munkáját. A polgárőrök nem kapnak pénzt munkájukért, vagy éppen azért, mert karácsonykor éjjeli járőrözést vállalnak, miként az egyik pécsi orvosprofesszor csinálta tavaly. Ez teljesen önzetlen, csontönzetlen és díjazás nélkül. Tehát itt nem tudom, hogy mi van a közhiedelemben, senki nem kap érte egy forintot se. Ezt én úgy szoktam volt mondani, az ország ingyenes napszámosai vagyunk. Mert bizony, amikor kell, akkor gátat építünk, ha kell, hóhelyzetben segítjük az önkormányzatokat, ha kell, karitatív tevékenységeket folytatunk. Én azt gondolom, hogy a polgárőrségre minden önkormányzat nyugodtan tud számítani, mert a polgárőrség mobilizálható, és hála Istennek a mostani kormány az rengeteg anyagi és egyéb eszközzel ellátja. Az eseményen felszólalt Zámbó Péter, az Országos Polgárőr Szövetség szakmai alelnöke is, aki kiemelte, a polgárőr eszmélyiség több 100 éves. 2011-ben már a 3. polgárőr törvény született meg, és ez részletes szabályokat tartalmaz, jogosítványokat, kötelezettségeket ír elő, és a polgárőrséghez tartozó egyesületek azok az egyedüli civil szervezetek, amelyek a közterületen formaruhába, kitűzött jelvénnyel járőrözhetnek, figyelőszolgálatot láthatnak el, illetve jelzőri tevékenységet folytathatnak. Amikor a bűncselekményeknek a száma volt magas, és a közrend, közbiztonságba kellett a nagyobb segítség, akkor ott jeleskedtek. Most már a tiszteletet az éveknek, biztonságot az időseknek több éve futó programunkkal a rászorultaknak karitatív tevékenységet folytatunk. A külterületek biztonságára külön országos programot indítottunk. Élő programunk a 250x100 biztonság nevezetű program, ahol mintaként kiválasztottunk 250 települést közösen a rendőrséggel, a Nemzeti Bűnmegelőzési Tanácssal és még más civil szervezetekkel, hogy mindazokat a jó gyakorlatokat általánosítani tudjuk,
amely hatékonyan segíti az állampolgároknak a szubjektív biztonsági érzetét is. Mivel egy átmenetet képezünk a rendőrség és az önkormányzati rendészet között, és a civil jelleg a domináns, nagyon sok olyan magatartásbeli, közösségbeli probléma van, amelyet még a jog eszközein kívül együttműködéssel, kommunikációval, megelőzéssel tudunk kezelni, és ezért kellene, hogy minél nagyobb létszámba kapcsolódjanak a polgárőr egyesületek munkájába az állampolgárok, és kiemelten a fiatalok. Zámbó Péter üdvözölte, hogy több pénzzel támogatja a kormány a polgárőrséget. Ez az összeg 5 év alatt több 100 000 forintról 1 milliárd forintra nőtt. Emellett tavaly további 200 millió forintot kapott a szövetség arra, hogy a polgárőrök megjelenése, kulturált intézkedése tovább fejlődjön. Ebből az összegből láthatósági melényeket és formaruhákat vehettek. Tudni fogja, hogy neki ezt körbe kell nézni, ezeket az autókat. Zámbó Péter kiemelte, a polgárőrökhöz nagyon bizalommal fordulnak az emberek problémáikkal, ebben rejlik az erejük. Az eseményen kitüntették a kiemelkedő munkát végző polgárőröket. Bozsolik Róbert, a Bátaszék polgármestere a polgárőr érdemkereszt aranyfokozatában részesült. Farkas András, a Bátaszék Város Polgárőr Egyesület elnöke pedig szakmai munkájával az Országos Polgárőr Szövetség elnöki dicséretét és jutalmát érdemelhette ki, nem számított a kitüntetésre. Elnökként meg rendező város polgárőr egyesület elnökeként javasolhattam polgárőröket, sikerült is társaimat érdemkeresztekben jutalmazni, a sajátomról nem tudtam semmit se. Farkas András gyakran vállal szolgálatot, így tett tegnap is. Azt szeretjük, amit itt csináltuk, közbiztonság, tenni a lakosokért, tenni a városunkért, tenni a közbiztonságért, tenni a rokonainkért, a családjainkért, és ugye most már azért kibővítve ezeket a szerepeket, mindenféle felkérésnek igyekszünk eleget tenni, lehet önkormányzati, támogató, szponzoré, de akár környező településre is elmegyünk, hogyha felkérnek minket. Az Országos Polgárőr Szövetségnek jelenleg 56 000 tagja van, és 2000 egyesület tartozik hozzá. Ifjúsági polgárőrök száma is meghaladja az 1000-et. Most egy kis reklám következik, de maradjanak velünk, mert jövünk vissza a Bátaszék új plébánosával. Változik a világ, és vele változik az Otthonmix kisáruház is. Legyen szó étkezőről, konyháról vagy fürdőszobáról, nálunk mindent megtalál, amivel szebbé varázsolhatja otthonát. A dekor termékek mellett háztartási eszközöket és építőipari termékeket is forgalmazunk A-tól Z-ig. Kínálunk komplett hőszigetelő rendszert nemes vakolattal, 100 négyzetméter felett egyedi árral. Festékek színes választékban kaphatók, a gépi színkeveréssel bármilyen árnyalatot előállítunk. Ha mégsem talál valamit széles kínálatunkban, azt azonnal megrendeljük és napokon belül a rendelkezésére bocsátjuk. Termékek A-tól Z-ig a Bátaszéki Otthonmix kisáruházban. Új időszámítás veszi kezdetét a Bátaszéki egyházközségben. 46 év szolgálat után búcsúzik Herendi János, vagy ahogy mindenki ismeri, János atya. Helyét választott utódja, az új plébános, Kürtösi Krisztián veszi át. Tanítványai és munkatársai kíséretében utolsó állomásához érkezik Herendi János plébános pályafutása. Híveitől, követőitől azonban nem kell végleg elbúcsúznia. Az önkormányzat hathatós segítségének, illetve közbenjárásának köszönhetően a közösséget nyugdíjas éveiben is tovább szolgálhatja, amit egyébként ő maga kérvényezett. A Szent Mise alkalomhoz illően hálaadással kezdődött. Hálát adok a mindenható Istennek az elmúlt esztendőkért. Hálát adok és imádkozom azokért, akik már nem lehetnek közöttünk. Imádkozom azokért, akik itt vannak, akár testben, akár lélekben. Mindazokért, akik az elmúlt évtizedek alkalmával segítettek, támogattak, biztattak és erőt adtak.
Beszédében amellett, hogy megköszönte az utóbbi 4 évtized alatt kapott ezernyi támogatást, az új plébánosnak is szentelt néhány gondolatot, akivel kapcsolatban megjegyezte. Reméli, ugyanakkor biztos benne, hogy utódjának a megnövekedett egyházközség sem fog gondot okozni, ezzel együtt is lelkesen, jó keresztényhez méltó módon teszi majd a dolgát. Az ünnepi szentmisében, amikor a kulcsokat megkaptam, akkor azt fogalmaztam meg, hogy János Atya szolgálata, és amit ő lefektetett alapokat, elindult egy úton az egyházközség élete, mi azt folytatni szeretnénk. Ezekre az alapokra szeretnénk építeni, és ezen az úton szeretnénk tovább menni. Nyilván benne van az új lelkipásztornak a habitusa, az egyénisége, az elképzelése, a szolgálata, de a régi dolgokat, vagy a megszokott dolgokat nem fogjuk leépíteni, vagy megszüntetni, hanem tovább visszük. Krisztián atyát rögtön komoly kihívás elé állította a sors. Kezdő plébánosként nem csak Bátaszék, de további települések egyházi teendőt is neki kell ellátnia. A bátaszéki plébánia, hogy a püspök úr is mondta, központi plébánia lesz, és mint központi plébániához tartozni fog másik 9 egyházközség. Ezért a lelkipásztori szolgálatot szerint kell kialakítanunk, szerint kell a jövőben is gondolkodnunk, hogy a többi egyházközség is, aki hozzánk tartozik, megkapja a lelkipásztori szolgálatot. A bátaszéki Nagyboldogasszony templom szinte összes férőhelye megtelt erre a másfél órára. Jól látszik, számtalan hívő akart jelen lenni a kezdet és a vég szimbolikus erejű találkozásánál. És ugyan a mai szentmisének vége, és a templom ajtaja bezárult, jövő héttől már hivatalosan is egy új kezdet következik a bátaszéki egyházközösség életében. Augusztus 7-én vasárnap Kürtösi Krisztián Bátaszék városának plébánosává kinevezésével egybekötve adták át a Nagyboldogasszony templom megújult óraszerkezetét. A Hofhauser Antal tervei alapján épült templom egészen addig országunk 8. legmagasabb épületének számított, míg 2013-ban meg nem állapították, hogy faszerkezete olyan mértékben sérült, hogy emiatt a teljes épület életveszélyessé vált. A közel 30 méter magasra nyúló toronysisakját 2013 tavaszán lebontották, egyben kezdeményezték újjáépítését. A munkálatok 1 évig sem tartottak, a templomot átadták, vasárnaponként falait újra orgonaszó töltötte be, a templom órája viszont nem működött, egészen mostanáig. Akkor, amikor néhány évvel ezelőtt elkezdődött a templomtoronynak a felújítása, akkor úgy gondolom mindenkit nagyon nagy boldogság fogadott, amikor a jó másfél évvel ezelőtt püspök atya megszentelte és helyére került a toronysüveg, de utána mindenkiben egy kis hiányérzet alakult ki, hogy hát igen, gyönyörű a torony, de hát nem megy az óra. Az a szerkezet, ami évszázadokon, vagy közel egy évszázadon keresztül ugye mutatta az időt a bátaszékieknek, az időnek a múlását. És akkor döntöttünk úgy, hogy mindent elkövetünk annak érdekében, hogy a legrövidebb időn belül a helyreállítása megtörténhessen. János Tiszivel egyeztettünk a lehetőségekről, és egy közös költségvállalással, a plébánia, illetve a város költségvállalásával a mai napra időzítettük ennek az órának az újraindítását. Nem véletlen az időzítés, a polgármester is kiemelte, valóban jelképes és szimbolikus jelentőségű a megújult óra a település életében, hiszen ezen a napon lépett hivatalosan szolgálatba Kürtösi Krisztián új plébános és köszönt el Herendi János korábbi plébános és címzetes apát. János atya a szentmise során kiemelte, számára az óra figyelmeztető erővel bír, hogy hátralévő idejét igyekezzen minél hasznosabban, ugyanakkor változatlanul a település szolgálatában tölteni, és ahogy átvette a régi helyét az új az egyházközösség életében, úgy váltott a toronyóra szerkezete analógról digitálisra. Az óraszerkezet, amely korábban működtette a templom toronyóráját, az muzeális értékű már, és nem lehetett ebben a formában felújítani. Egy új digitális szerkezet vezérli most már a rendszert, ami gyakorlatilag negyedkor, félkor és 3-4-kor is ütni fogja a megfelelő időt, és hát természetesen a pontos időt fogja jelezni az elkövetkezendő időszakban.
A toronyóra cseréje csak úgy, mint a sisak felújítása különböző források felhasználásával történhetett meg, amire 1,2 millió forint támogatás érkezett a várostól, amit a bátaszéki plébánia további 450 000 forinttal egészített ki. Önök a Cikádor magazint látták, legközelebb egy hét múlva jelentkezünk Bátaszék friss híreivel. Tartsanak velünk akkor is, viszontlátásra!